Ez itt egy World Herdez Game nevű játék. És hála Zsédavéknak most én is agyfoszt fogok kapni. Igen, jó van. Kinyitom, hogy addig lássak is valamit. És a zöld részben hűtünk. Valamikor annyi kis sárga hülyeség, csomag belé. És akkor, nem lesz az elején meghalok. És ne össze kell szedni ilyen sárga kombókat, aztán lehet olyan, csárba már bele. Ennyi volt. Ennyi már. Na, a faszomat már belé. Na, a picsába. A faszomat már. Mi a faszom van itt el? Nem igaz már, hogy oda sem értem. Mi? A picsába. Na, szerint, mi van már? Na, mi? Itt, Na. Mi? A picsába. Na. A faszom. Na, mi az ennek egy picsa? Ó, de zapát hozzá. Nem lehet igaz ez a szar, mi faszom engem. Na, nem, kapcsolat már belé. Úristen, ó, hogy beemlék ki a tehéna, nem tudom, a pöcsödet. Na, a pöcködet már. Na, megszereztem! A faszomat már belé. Mi az? Császolok rajta. Mi? Latkálnak a faszom. Megint. Most. Az már mekkora vágott. A faszomat már! Mi volt, hogy sem értem? Mi? Szart tudod. Úgy? Azt mondom, mennyi visszatöbb ilyen szar, értelmes nincsen ennek a kék bogyók, aki hogy a francba álltak, hogy hülyek ott. A mágó is jobb bennük, bazd meg. Na, go. Úgy, bazd meg, felső, úgy, bazd meg, úgy. Na. Igen, ott van beléd, úgy. Na, sirál végig. Picsába, anyád. Picsába, szomat már is beléd. A picsába. Milyen már? Ez birtokháborítás. Ez lélekháború. Ez így. Ó, hogy van neked. Picsába. Rájuk ki anyámra. Picsába. Így is elhasztani. Anyámra. És apának hozzá. Azt apának hozzá. Úgy, bazd meg. Még jobban. A faszom. Most komoly. Ilyen, most akkor menjünk előre? De nem az meg nem el kell menni. Ilyen, a retkes apának, a faszának, a melbimbójának, a pöcsök buzik anyának is. Úgy. Csezélnek anyának is, anyának úgy állat. Igen állat. Úgy, hogy a faszomat vett. Ja. Úgy bazd meg, anyád. Hát, megint bazd meg. Anyának is. Ó, a faszomat belejtek, kutyagó nő. Szarjáték. Nem megyek. Ezt most nem baszom. Egészet meg a nagy szarra megyek. Tartjon már! Na, folytassuk ezt tömörűséget. Ne baszd el, nem baszom. Anyának is elbaszom. Egy semmi szarságot, ilyet még az élve nem lehet találni. Ilyet még az élve nem lehet. A cumat már beléd. A cumat már. És még ilyen szarság, nincs, ilyen hülyeség nincs az élve. Ilyen rete, úristen. Hát bele sem mentem. Na, anyádat. Meg úristen. A cumat csába, majd mit mondja. Nem tudom már kisípolni. Go, nem fogom elbaszni. A cumat már.
egész anyádat. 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 Most jó. Most megint jó. Arra te kapszomat már, ilyen nincs. Rohadja meg az buzi alkotó. Melyik áll? Jó, nem is játszanék vele. Gyerünk! Így. Ó, hogy kimostad volna azt a kádat, azt a rohadt kis kunikádat. Úgy, szabad már beléd, még csak hozzá sem értem, úgy, hogy verni belőle. Itt meg, azt akad a nyakad vagy már, azt úgy, hogy rohadt neked, te fasz. Tehát nyuszi farok, na? Nyuszi, retek. Na, itt az időmű. Anyádat is folytatom. Persze, majd menjek végig ezen, persze. Anyád. Hát, csáva. Úristen. Anyádat is hozzáértem. Anyádat. Ó, hogy a... Megint a szabad beléd. Anyád, fú, ez szárult. Anyádnak a... Kecség, nem bazd meg. A faszomat beléd, na, apicsába. Mindig még a másik irányba. Most a szabad már! Hú, van, és visszafelé megyünk bele. Szabad már beléd. Úgy. A picsába, a retek kurva életbe, hogy a seggem jól látja azt a szart, ami benned van. Picsába. Anyád is eljött a király. A szabad beléd! A kurva anyádat. De semmire kellő szartitán. Segnaló fosz szarság, ez a buziság is már megöl engem, bazd meg. Nem elég az iskola? Anyádat. Anyádat programozom. Adod neked akkor a programozott majd, mi szarrá égett. Anyád. Na, ezt anyád. Anyádat. Öcsém. Mi az már? Mi az, hogy hozzá sem érek és megdöglek? Ezt legalább én ellopom, geci. Anyád is visszafelé pörög. Anyád is el. Anyádat. Nem csak itt az anyád. A káromkodás. A picsába. Menjünk, anyádat is. Nem bele, úgy nyugodtan. Azt majd belét. Igen, anyád is megcsinálja. Bazd meg, úgy. Hajjak, köcsök úrva, érde, hogy a hangyatej menne bele a seggedre. Nem láthatod a monitorra kb. 2 méter. Én nem az eget szarom. Egy jutott kell, és nem van szarmak, kurva.